Szeretettel üdvözlök mindenkit, ez itt ismét a Kérdezz Felelek, és szokásos módon itt van velem Gunandria, aki a kérdéseimre fog válaszolni. Szia Gunandria! Szia! Hogy itt vagy? Köszönöm, hogy itt vagyok. És akkor mondom, hogy mik lesznek a beszélgetés témái. Kicsit egy aktuális téma, az új év és annak a jelentősége, és ami ehhez igazából kapcsolódik, az a változás, megújulás, és picit valami aktuális, ami történik a társadalmunkban, modern technológia hatásai a társadalmunkra. És ezekkel a témákkal kapcsolatban írtam össze szerintem fontos kérdéseket, és ezzel kapcsolatban foglak kifoglalni. Akkor, hogy csak egy kicsit megalapozzuk itt a beszélgetést, és kiinduljunk valamiből. Mit gondolsz, hogy mit tudsz arról, hogy spirituális szempontból, vagy úgy általában egyébként az új évnek, és vehetjük az ünnepeket egybe is, akár, de hogy az új évnek van egyébként jelentősége és hatása, a valódi megújító hatása energiában, vagy pedig ez csak egy dátum? Nem, hát az élet időhöz kötött, és minden évnek van saját tudatom. Fogalmazhatunk úgy is, hogy minden évnek van saját lelkem, és ezek a tudatok egymást leváltják. Úgyhogy mikor az új év kezdődik, akkor átveszi a helyet az új, és elmegy a régi. De ez hamarabb is megtörténik, mint a dátum szerinti új évnapja. Úgyhogy ez már az év vége fele megjelenik a tudatban, tehát bejön az új tudat, és aztán elmegy a másik. Csak hogy egy kicsit pontosabban lássuk a dolgot. Mit jelent az a gyakorlatban, vagy úgy általában, hogy új tudat? Tehát az mit jelent, hogy bejön egy új tudat? Hát ezt az emberek is valahol érzik, csak ugye nem veszik komolyan, de minden ember úgy van, hogy a jövő évre tesz egy fogadalmat, vagy 5-öt, vagy 10-et, és akkor a fogadalmait nem igen tartja be, de olyankor megvan az energia ahhoz, hogy a fogadalmát betartani tudja, és hogy tudja változást létrehozni önmagában. Mert az új tudattal ez könnyebb lenne. Viszont inkább az a probléma, hogy az emberek ezt nem maguknak fogadják meg, és megtartják, mint egy belső energiát, és törődnének azzal, hogy ezt létre is hozzák, hanem kikürtölik mindenkinek, hogy ők majd mit fognak csinálni. És akkor aztán nem nagyon működik. 3 nap után, vagy 7 után, jobban már 2-3 hét után, mert ez mindig úgy van, hogy egy fogadalmat teszünk, és azt elmondjuk, akkor a bennünk lévő ellenerők, a természetünk régi részei, amelyet én meg akarok változtatni, azok föltámadnak és riadót fújnak. Ha viszont nem mondjuk el, hanem csak magunkban tartjuk meg, akkor ezek az erők azt hiszik, hát ez csak gondolkodás, ez úgyse egy valóság, amit mond, fogad, és nem tesznek ellene. Tehát ahhoz, hogy valójában egy fogadalmat végre tudjál hajtani, magadban kell tartanod. Nem kell elmondanod senkinek. Szóval akkor fel se teszem a kérdést. Azt mondod, hogy érdemes és jó dolog új évkor fogadalmakat tenni, és meg is van hozzá az erő, hogy az ember... Változást tudunk könnyebben létrehozni úgy új évkor, mint születésnapunkon. Akkor az egyik fő ok, hogy az emberek ezt nem tudják tartani, az az, hogy
hogy a szájukat nem tudják tartani. És van még más oka is, mert hogy ez elég általános dolog, hogy ugye nagy lendülettel belefogunk, és akkor aztán sokszor igen, hát már mindenki visznek össze az új évi fogadalmat, mert általában nem sikerül betartani őket. Igen. Gondolom nem is véletlenül kezdték el ezt az emberek, ugye, hogy akkor új évkor teszünk új fogadalmat. Igen, új év, tehát új év van, akkor mindent újra kellene valahol, vagy legalább egy részét az életünknek szervezni, mert egy új tudat jön be. És ez az igazság. És valahol az segít, hogy tiszta lappal kezdj, vagy másképp támogatja a te terveidet, vagy? Hát mivel mi az időben vagyunk áldozva, abban élünk, a mi tudatunkat nagyon is befolyásolja az idő tudata. Tehát az évnek a tudata is. És ezért az újdonság, meg a frissesség, a minden, az nagyon is feldobná az embert, hogy tudja csinálni. Gondolom más energiák hatnak, nem? Így van, mindig az új év, új energia, új lehetőség, új perspektíva, tehát új távlatok nyílnak meg az emberben belül is, de kívül is. Aha. Lehetséges az is amúgy, hogy valami például egy másik évben könnyebb lesz, ami előző évben nehezebb volt, és fordítva? Lehet úgy is. Aha. Így is, meg fordítva is. Vannak nehezebb évek, vannak könnyebb évek. Attól függ, milyen a tudat. És a világ tudata egyébként az fejlődik, vagy pedig ez úgy van, hogy szimplán csak különböző tudatok váltják egymást? Az emberiség tudatáról beszélsz, amikor a világ tudatát mondjuk? Azt hiszem, igen. Igen. Ez emberiség... Nem tudom, hogy van-e külön a kettő egyébként. Hát mi világról úgy beszélünk, hogy az emberiség, mert hogy innen 300 fényév távolságra mi folyik, ez egy kicsit messzebb van. Tehát az emberiség tudata az igenis fejlődik, és mindig följebb megy, akkor is, ha nem úgy néz ki. Sokszor. Ugye fogadalmakat mindenki azért tesz, meg azért teszünk, mert jobbak akarunk lenni. Ez így van. Mindenki amiben érzi, hogy tökéletlensége van, abból szeretne kimenni. És akkor megvárja a január 1-ét, mert az aztán egy biztos tuti dátum. Ugye kisebb dolgoknál hétfőt szoktuk megvárni, de vagy a hónap elején, az is mindig egy új kezdet. Tehát az emberben benne van, ha valami kezdődik, egy új dolog, akkor ugye születésnap. A születésnap az embernek az életében mindig új évnapja. Olyan, mint a kalendáriumban az új év. Mert egy újnak fogsz neki. Tehát egy megújulás van. És valójában olyankor a lélek jobban előtérben van, és sokkal könnyebb valamit elhatározni, vagy meg is tenni születésnapkor. No, de ez az egész időre tekintve, tehát az évi átváltozás, az új év, az mindenkire vonatkozik. Tehát mindenkinek a születésnapja. Ez az egyéni törekvés és a fejlődés, az egyénnek a fejlődése szerinted garantálja a boldogságot? Garancia semmi, sohasem a boldogságra, mert az ember hordozza a dinnyét a nyakán, tehát elronthatja mindig a boldogságát az ember. Nem csak azon kezdtem el gondolkodni, hogy miért akarnak amúgy az emberek új évkor fogadalmakat tenni, és miért akarnak fejlődni. Az emberben benne van az öntúlszárnyalás kényszere. Ez belé van építve minden emberben. Kicsikortól kezdve. A 2 éves, vagy 1 éves látja, hogy azok lábon járnak mellette. Ő is lábon akar járni.
és mindig túl akarja szárnyalni magát, hogy akkor járjak gyorsabban, mint a papa, vagy a tesó, vagy a anyám. Mert én többet akarok csinálni magamból. Ez születési dolog. Ez minden embernek benne van, mert a lélek ezt hordozza. És a lélek nyomja az embert, hogy többet tegyen. Mindig jobb legyek. Jobban tudja készíteni bármiből, mint eddig tudtam. Többet tudjak megtenni. Ha orvos vagy, szeretnél jobban gyógyítani. Szakács vagy, akkor mindig ki kell találni valamit, hogy te túlszárnyald azt, ami voltál, vagy aki vagy. És ez az öntúlszárnyalás, ez annyira kényszer az emberbe, hogy ennélkül nem tud örülni. Ezért van, hogyha elront valamit, és nem olyan, mint a múltkor volt, akkor ő inkább szomorú. Tehát ő mindig többet akar. Ez abban a szempontból is érdekes, meg olyan, tehát, hogy most így az iskolák jutnak eszembe az élet kezdetétől, hogy elmész egy iskolába, és mindig meg akarsz érkezni valahova. Tehát amikor befejezed az iskolát, akkor el akarsz azzal élni valamit, és benned az van, hogy meg akarsz mindig érkezni valahova, hogy elkezdj élni egy jó életet. De igazából amúgy soha nem érkezünk meg sehova. Vagyis, hogy olyan, mintha folyton egyébként egész életedben úton lennél valami felé, nem? Igen. Ez egyszer az idő miatt van, de elsősorban az értelem miatt van. Az értelem mindig tovább teszi, és valamit el akar érni. És úgy érzi, hogy ha az meg lesz, vagy megérkezik, akkor oké, akkor meg vagyok. De gyakorlatilag minden pillanatban meg vagy, és minden pillanatban megérkeztél. És ha az ember azt úgy venné, akkor mindig tudna boldog lenni, ha a jelenben él. De ezzel, hogy mindig kiteszi, meg kinyújtja a terveit, meg oda képzelődik, tehát a jövőbe, emiatt sohasem ér oda, mert jövő nincs. Mert csak jelen van. Kint keres, és nem bent. Hát magán kívül. Így van. Hogy van egy olyan dolog is egyébként, hogy valahol az emberben van félelem a változástól, sőt nem valahol, hanem mindenkiben. És ez olyan, hogy mindenki ismeri ezt, de senki sem érti, vagy nem tudjuk, hogy ez miért működik így igazából. És sokszor, ha már túl vagy egy változáson, egyébként észre sem veszed, hogy attól, amitől rettegtél, az abban már benne vagy most. És egy csomó időt így halogatunk, hogy megtegyünk dolgokat, vagy átlépjünk dolgokon, azért, mert félünk, de közben egy idő után az élet mégis oda visz minket, hogy megcsináljuk, és mégsem veszük észre, hogy ez egy ilyen örökös dolog. Szóval, hogy ami a kérdés ebből, hogy szerinted hogyan lehet ezt meggyorsítani, hogy az ember ne tököljön ennyit ilyen dolgokkal, és hogy magától a változástól úgy ne féljünk és merjünk lépni. Hát ez természetből jön, mert ahogy mondtam, van a lélek, amelyik mindig többet akar. Az öntúlszárnyalásra késztet, a változást akarja, az újat akarja, és ez belülről nyom. Az emberi természet, az értelem, a személyisége, amely ezt ismeri, és fél az ismeretlentől. És akkor, ha rossz is a helyzete, ő inkább félbe marad a rosszba, mert biztosra tudja, hogy ez milyen, mint hogy menjen egy bizonytalan jóba. És ebből jön ez a kettősség, hogy akarok változni, akarok egy jobb életet, de nem akarok megváltozni én magam. Tehát az viszont nem passzol össze. Tehát én nem akarok átmenni bizonyos dolgon, mert ott érzem, hogy akadály van, mert nem az van, amit én ismerek, de ugyanakkor szeretnék lenni. Meg jobbat élni. Aha. Igen. És akkor ezt nem veszik észre az emberek, hogy nem működik. Az ember nem vesz észre, és azt sem látja, hogy mindig az akadály mögött van a nyereség.
Tehát ő, hogy valamit nyerjen, át kell menjen az ellenálláson. És minél nagyobb az ellenállás és az akadály, annál nagyobb túl a nyereség. És ezt mi nem merjük csinálni, mi félünk. Egyszerű dolgoktól félünk. És akkor hogy fogjon neki az ember? Hogy vegyen erőt magán, vagy bátorságot? Tudsz mondani bármi? Szerintem az első dolog az, hogy ezt tudjad. A tudatosság mindig a lényeg, meg megfigyeld magadot. Mert csak akkor, hogyha tudatos vagy benne, hogy igen, ez amiben jelenleg élek, ez is egy ismeretlen volt valamikor, és így, ahogy mondod, a sors oda lökött engem, hogy át kellett menjek azon a kihúzott akadályon, amit én annak tartottam, és tudjam, hogy ha én tovább lépek, akkor is ez van. Az emberek ugye félnek, például van egy munkahelyed, de ott szenvedsz. Mindegy, hogy milyen okból. Különböző okokból is szenvedhetsz, több okból, egy okból, mindegy. De nem mer kilépni onnan, mert mi lesz? Mert mi lesz? Mert hogy lesz? És ez emberi kapcsolatok, viszonyok, üzleti kapcsolatok, bármikből így működik az egész, hogy van egy visszahúzó erő a természetünk. Belülről jönne, menj, légy szabad. Szorít a cipő, húzd le. Igen, de milyen lesz mezőtláb? Hát, ha jeges a talaj, ez fázni lábam. És akkor az ember nem mer. Tehát a változástól fél. Ugyanakkor pedig az életben úgy van, hogyha megnézed, kijellemzed a saját életedet, amennyi eddig volt, láthatod, hogy mindig valami gondoskodásod volt. Másképp nem volnál ott, ahol vagy. De abban a gondoskodásban nem hiszel, mert az csak a múlt, lehet, hogy szerencsém volt. De most, ha lépek magamtól, vajon jön az a gondoskodás, hogy létezik? Tehát a hitünk is kicsit. Annak ellenére, hogy a tapasztalat szerint, ha az életedet elemezed, akkor látod, hogy van egy gondoskodás. És minden emberről valaki, valahogy, valamilyen formában gondosod. Az pedig gondolom a lényegi részünk, pont az aki sugallja belülről, hogy kellene lépni. Így van. Hogy sokszor egyébként az embernek ugye az is van, hogy ami nagyon megnehezíti a dolgot, hogy van, hogy rendesen fizikai tünetei vannak a félelemnek. Tehát, hogy az ember nem tud lebénulni a félelemtől. Így van. Hogy ezekre tudsz bármit mondani, hogy az olyan embereknek, akiknek ilyesmi van, azok így mit csináljanak? Hát az önfejlesztés bármilyen formája szükséges ahhoz, még az önbizalom megnövelése, és ezt a legkönnyebben és a legegyszerűbben és leghatékonyabban a fizikaiban lehet létrehozni. Mert ugye te egy lény vagy. Akkor is, ha te egy képzeletbeli, gondolkodó világodban van az élet, te mégis egy testben is az én vagy. És ha testeddel túllépsz határokat, amin eddig nem hittél, akkor a hited megnő, az önbizalmad megnő, akkor csodálkozni fog, ez működik. Hát ha így működik, akkor működik egyébben is. És az ember bátrabb lesz. Ez kb. Mikor baby voltál, nem? Hogy először így felfedezed a kezed, hogy jé, ez is van, meg tudom ezt fogni, és akkor mész a következő dologra, hogy ha ezt meg tudom fogni, akkor azt is. Tehát, hogy végül is amúgy valahol ezt folytatjuk tovább, nem? Tehát, hogy valami ilyesmi. Igen, ha mászni tudok, állni is tudok. Meg ha állni tudok, akkor menni tudok. Ha menni tudok, futni tudok. Ha futni tudok, Akkor meg kell nézni, mennyit tudok futni. És ha például nekifogsz és feledzed magad egy maratonra, és megállsz, és azt mondod, hú, ezt soha nem hittem volna, hogy én erre képes vagyok. És erre mindenki képes. van egy olyan is, nem, hogy az ember van néha, hogy nagyot akar ugrani. Így innen, rögtön.
valami nagyot, és akkor amiatt így előfordul, hogy az ember így. Hát olyan is van, de hát ugye lépésenként kell megtenni, meg ha lépésenként teszed, akkor mindenkinél működik. Én úgy tapasztalom magamnál, hogy néha, ha valamit elhatározok, lehet, hogy egyből így túl nagyot, hogy nem az van, hogy végig megyek így step by step, hanem ugye sokszor azért adja fel az ember, mert egyből olyat követelsz magadtól, amitől inkább így az inkább elfele tol téged. Igen, a tökéletességet egy lépésbe akarod elérni. Ez például a legjobb példa erre a dohányzás. Hónaptól leteszem, január 1-től nem dohányzom. És nem fog működni. Legalább 10-szer le kell tegyed, hogy működjön. Mindig visszavesz. De, ha neki fognál, egy szállal kevesebbet szívsz 3 hét, megint egy szállal 3 hétig, megint egy szállal 3 hétig, akkor a tested, az egész szervezeted 3 hét a szokásidő. 3 hetente úgy leépíted, és hogyha 20 szálat szívsz egy nap, 20-3 hét, jaj, a hosszú idő, hát akkor mi van? De az a hosszú idő úgyis eltelik, ha végig szívod a hosszú. És ez mindenben így van, mindenben. Ja, én nem tudok futni, hát csak gyalog. Hát gyalogol. De gyorsabban gyalogol. De én nem tudok csak 500 métert. Nagyon jó, 500 métert minden nap. Egyszer csak látod, hogy 600 lett belőle. És ez mind így folyik. Mindenben így folyik. Ez most nem csak a mozgás, nem csak a dohányzás, mindenben. Mert belül ott van az erő, ami téged lök, hogy csinálj többet, és változzál meg, és ne az maradj, aki vagy. Ebben a korban, amit élünk, egészen nagy divat lett az, hogy ez az egyéni szabadság és stb. De hogy egyébként azt én még nem találtam meg, hogy mit is jelent pontosan szabadnak és függetlennek lenni. És hogy egyébként hogyan lehet igazi szabadságra szert tenni. Az igazi szabadság nem abból áll, hogy ezt csinálod, amit akarok. Az igazi szabadság abból áll, hogy nem kötődök semmihez. És ha nem kötődök semmihez, akkor vagyok egy szabad ember. Szabadságot félreértelmezik az emberek. Szabad akkor vagy, ha neked nem fáj semmi, amit nem tudsz megcsinálni, vagy ami nem úgy történik, ahogy neked akarod, ahogy az emberek várják, hogy kötődnek ahhoz, hogy az ilyen vagy olyan legyen. Na az gyakorlatilag a békjú a lábadon, amitől nem vagy szabad. Tehát a szabadság, nem az emberek nem úgy gondolják, hanem mindenben és minél jobban szabadnak akarja érezni magát, annál több kötődés magához húz. Gyakorlatilag elrúgja még azt a szabadságot is, amit. A szabadság az, hogy én azt tudom tenni, például, ami a másiknak jó. Annélkül, hogy én kötődnék ahhoz, ami nekem jobb lenne. Ez már egy kicsit magasabb fokú szabadság. De az ember ide eljuthat. És el tud jutni. Csak úgy, hogy a kötődések megszűnnek. Nem kötődök a gyermekhez, nem kötődök az ő elvárásaihoz, a másikéhoz. Nem akarom, hogy ő olyan legyen, amilyen nekem passzol, hanem egyszerűen vagyok. És nekem nem fáj semmi, ami nem úgy van. Általában az emberek a kötődést azt egy szükségszerű dolognak tartják. És mindig, és én azt erősítik. Így van. Meg akarják gyógyítani, hogy ilyen, meg olyan legyen. Hát így. Szóval, hogy... Hát ez pont nem a szabadság. Ez elveszi az ember szabadságát. Mert sohasem olyan, mint ahogy ő akarja. És nem is lesz.
tudom úgy szeretni a gyerekem, hogy nem kötődnek hozzá. Természetes. De hogyan éled aztán? Ki, ahogy? Vannak kötődések, amit csak fájdalommal tudsz elszakítani, vagy a sors, vagy a történések leveszik rólad, és amikor elengedted, azt mondod, hú, tulajdonképpen még kínozzam én magam, vagy még kínosztam magam. És akkor lesz a szeretet, meg a szolgálat tiszta. Addig nem. Mindig ott vannak az elvárások benne. És ez gyakorlatilag nem csak a gyermekkel, bárkivel, és bármivel az életedben tudod élni, illetve szabad lenni. Ez egy kicsit lehet, hogy furán fog hangzani, egy tök egyéni tapasztalat, hogy sőt, nem fog jól hangzani, ez egészen biztos, hogy észrevettem egyszer, és ez valahol ijesztő, hogy jobban tudtam egy olyan embert szeretni, akit én elvileg nem szeretek, mint azt, akiről én úgy tudtam, hogy szeretem. Könnyebb volt. Érted, amit mondom? Én értem. Kedvesebb, csak így észrevettem magam, hogy nem zavar semmi, amit csinál. Kedves tudok lenni. Tehát, hogy ez egy családtag egyébként. Mert nincs elvárás. Igen. És ez tök fura, hogy ez hogy van, hogy... Az iránt nincs elvárásod, a másik van. De azt mondom, hogy szeretem, de nem tudom szeretni. Mert nem azt csinálom. Akarom, de nem jó. Nem Hát jó. a kötődés nem ennyi. A másikkal nem kötődsz. De ezért is van az, amit te szoktál mondani, nem, hogy a hozzánk legközelebb álló emberekkel vagyunk a legdurvábbak. Hát ez azért van, mert mi birtokoljuk az embereket is. És mi úgy érezzük, hogy az az enyém. És mivel az enyém, akkor az olyan kell legyen, ami az én elképzelésem, meg mindennek megfelel. És mivel az enyém, ezért birtoklom, kötődök hozzá. Mert akit szeretek, azt akarom birtokolni. És ha már birtoklom, akkor az olyan kell legyen, amilyen hozzám illik. Nem lehet akármilyen. Igen. No, és ezért aztán akarnám, hogy ő más legyen, mint amilyen. Úgyhogy a szeretet vagy a birtoklás mind a kettő hozza magával a kötődést, a javítást, a mindenféle dolgot. Akkor aztán megjön egy tök új ember, egy idegen, ott meg valami azon motivációnk, hogy a legjobbat mutassuk magunkból. Szóval ez egy kicsit így él. Igen, mikor kimész a házból, akkor mutatod, hogy milyen tökéletes. Nem lássa senki a négy fal közt, mi folyik. Ez mindenhol így van. Ez az egónak a szereplése. Mindig mást akar mutatni, mint amilyen ő vagy, aki ő. És ezt mindenki tudja is, hogy ez így működik. Mindenki tudja, és mindenki csinálja, de a másikon csak a mázat látja, meg azt mondja, jaj, milyen szuper ő. Hát ott te is olyan kéne légy, mint a Pista. De az a helyzet, hogy mi nem látunk bele másokban. Mert magunkba sem látunk bele. Ha mi magunkba belelátnánk másokban is. Valamiért mi mindig aggódunk azon, hogy jaj, mások mit gondolnak rólunk, hogy mit fognak rólunk gondolni. És erről valahogy nem is nagyon, vagy nehéz leszokni. Hogy az ember ezt ne csinálja, hogy olyan dolgokról ábrándozik, hogy mások vagy fél attól, hogy... És ezért kifelé mindig valamit akar mutatni. De olyan érdekes nekem, hogy abból így teszünk erőfeszítést, hogy kifelé megfeleljünk. Na jó, hát ezt belénk verték. Lehet, Gyermekkorunkban. Hát, te mit csinálsz? Hát mit mondnak az emberek? Hogy viselkedsz? Mit fognak mondani?
Jóska bácsi is látod, még hallja, hogy mit csináltál. Mit fog szólni ez? Ez fel van építve a gyermekkortól, hogy mindig mások téged hogy fognak kiértékelni. Ez szerint kell viselkedni. És ez egy ilyen berögzött sín lesz, amiből nehezen tudsz kimenni. És szerinted jobb lenne amúgy, vagy mi lenne akkor, vagy jobb lenne a világ, ha mondjuk ez a maszk nem lenne egyáltalán az embereken? Nem Hát persze, hatalmas sokkal könnyebb lenne. Az ember a saját énjét tudná élni, nem megfelelni. De ha kimondom a nem tetszésemet bizonyos szituációkban, és nem moderálom magam, akkor viszont az nem jó. De arra meg azt mondom, hogy hát ez az igazság, ez az ő. Tehát így vagyok őszinte, hogy ez... Hát igen, de az őszintesség nem jelenti azt, hogy úton útfélen kimondod, hogy milyen hülye a másik. Te azt tudod, kérdezett valaki, az emberek ebbe tévednek. Azt hiszik, az az őszintesség, hogy mindent megmondok. De hogy mondom meg? Hát ha barátaim vannak, azoknak a hibáit el kell titkoljam halálomig. Azt akarom, hogy barátaim maradjanak. Tehát az nem őszintesség, hogy kimondom. Ha kérdez valaki, akkor még mindig adhatsz egy olyan választ, hogy nem hazudtál, de mégsem mondod meg, hogy ennyire szarráznak. De az, hogy te magadtól mondjad meg, én őszinte vagyok, megmondom, vannak ilyen emberek, akkor azokat senki se szeret. Ha pedig én csak őszinte vagyok. Hát lehetsz őszinte. Sok mocsok, amit a fejedbe látsz másnak, a tökéletlenségét, mindent kimondasz, kifolyik a szájdon, persze, hogy a társadalom nem fog téged szeretni. Te magad sem fogod túl jól érezni. Hát áldozat leszel, mert az őszintességedért kínoznak mások. Ez így jön ki aztán. Az ego így látja. Van most aktuálisan, ez biztos, hogy te is tudod, meg mindenki, ez a nagyon modern technológia, meg a gyors fejlődés, meg az állandó online jelenlét, ami ugye folyik az embereknél, hogy az egyéni fejlődésre hosszú távon szerinted neked mi a véleményed arról, hogy ez hova fog vezetni, vagy hova vezet, hogy ennyire egyre inkább, és most tényleg így elsősorban az egyéni fejlődésre, meg tehát hogy az egyénre gondolok, hogy ennek hol van a megáll része, hogy ez hogy fog hatni, vagy hogy hat az emberekre. Hogy... Már hat, nem fog hatni. Ez az ember igazi énjét széttapossa. Mert ugye már az egy probléma, hogy ez a pár ember, akit ismersz, általában egy ember maximum 200 embert ismer, hogy tud megjegyezni. Tehát, hogyha te most vegyük a régi társadalmat, amikor nem volt a kütyűvilág, meg a Facebook, amikor még csak a családot tudta, hogy hülye vagy, már az egész világ tudja, hogy Facebookon van. De abban az időben ugye már az egy probléma volt neked, hogy mit gondol rólad az 50-60-70 ember, akit ismersz. Vagy a faluban, akik ismernek, ott ugye aztán az egyenesen durva volt. Most hozzájön a média. Hozzájönnek az összes fórumok, a nyavaják, a minden. És akkor, amikor azok egyszerre letámadnak például téged, mert valaki olyan csinál, vagy te, vagy akármi lényegtelen, akkor az illető az egy pszichiátriai eseté válik. Mert mindent úgy vesz, mert ebben van nevelve. És már kicsikortól, highlight-ot kaptam születésnapomra, engem nem szeretnek. Hogy az alapján értékeli önmagát. Hát persze. Hát átveszi. Ezzel pedig ő nem tud ő maga lenni, nincs meg neki a belső tartása, nincs meg a belső ereje, nincs meg a képessége, hogy valamit végrehajtson, amit más nem hagy jóvá. Érted? Na itt van. Nem is tudom, hogy azok az emberek, akik mondjuk hagyják azt, hogy ez a
generáció ebbe nőjön fel. Egyébként ők szerintem ők nem biztos, hogy teljesen tudják azt, hogy ez így van, mert most én például nem vagyok így korban annyira előre haladott még, de még éppen, hogy a Z generációhoz tartozom, ahol ugye már bejöttek ezek a kütyű dolgok, meg az internet, viszont az én életem még azért nem erre lett alapozva, hogy hány lájkot kapok az interneten. Viszont vannak, ugye ma már bőven vannak olyan gyerekek, akik viszont ugye ebbe szocializálódnak, és nem biztos, hogy bárki ezt végig gondolja, hogy az annak az embernek, vagy annak a kisgyereknek, ugye mire felnő, ez fogja meghatározni, egy valótlan értékrend fogja meghatározni az életét. Így van, már megkapják a kütyüt akkor, amikor még nincsen semmiféle személyiségük kifejlődve, nincsen egy egyéniségük, nincs egy belső tartásuk, nincs egy világképük, semmi sincs. És akkor széttépi őket ez az egész rendszer. És akkor lesznek ezek a fiatalok, akik nem tudnak a szemedben nézni, amikor veled beszélgetnek, vagy köszönnek, vagy akármi. E-mailen megy a dolog, vagy ezért cseten, vagy mit tudom, milyen cseten akármi, de nem képesek. Mert nincsenek hozzászokva az emberekhez. Nekik csak barátjuk ott van, virtuális világban. Tehát ők már teljesen komolyan azt veszik komolyan. És azok a gyerekek, akik aztán bekerülnek sportvilágba, azoknak nagy szerencséjük van. De akik nem, azok hétbajban vannak. És nagyon sok, biztos, hogy sok ilyen van. Én amúgy erről nem tudom teljesen, hogy ez pontosan a valóság volt-e, vagy ilyen AI által generált dolog, de pont most az ünnepek után egy nagyon kicsit így pörgettem ilyen videókat, és sorra olyanokat találtam, csak nekem annyira furcsa, hogy ugyanolyan típusúból egy ugyanolyan témába ennyit találni. Sorra olyan videókat találtam, ahol kicsi gyerekek, egészen ilyen 5 évestől kezdve 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12-ig le vannak videózva, hogy bontják ki a karácsonyi ajándékot, és sírnak az örömtől, hogy iPhone-t kapnak karácsonynal. De biztos jobb, mint az Android. Igen, nem is az Apple-ön van egyébként a hangsúlyban, bár nekem egyébként gyanús az a része, hogy pont mindenki Apple-t, és pont mindenki sír, pont mindenki, jó, a karácsony az pont mindenki aktuális volt, de attól az egytől így. Szóval hát igen, máma az a helyzet, hogy bármiféle hét, meg mindent látsz, azt sohasem tudod, hogy mi a valóság, meg mi a háttere, meg mi a fake news benne, mi a hazugság, és pontosan ez a probléma ezekkel a fiatalokkal, amelyek így nőnek fel, hogy őket úgy vezeted, ahogy akarod. Igen. Olyan divatot csinálsz neki, amit akarsz, azt adsz el, amit akarsz, ő magát eladod, szóval ki vannak szolgáltatva. Igen, egy ilyen kérdést is felírtam magamnak, mert szerintem ez fontos. Vagyis hogy fontos a véleményed erről, hogy ugye az AI által, tehát elsősorban van az, hogy manapság már bárki bármit megtehet szinte az interneten, tehát bármit kiposztolhatsz, és az AI még igazából egy extra segítség, hogy amit kiraksz, azt a bármit, azt ugye te nagyon valóságosan élethűvé tudod az AI segítségével tenni, és ezáltal ugye az van, hogy már az ember tényleg így mindent is talál. Hogy ebben hogyan szelektáljon az ember, hogy mi az, amit elhigy, mi az, amit nem. És itt olyan dolgokra is gondolok, hogy tehát ami fontosabb, hogy egészséggel kapcsolatos dolgok például, vagy az egyéni fejlődés, tehát különböző utak, hogy annyi mindent megtalálsz, de tényleg, vagy a politikával kapcsolatos dolgok, de inkább tehát a spirituális dolgokra gondolok, hogy nem is spirituális, inkább úgy fogalmazunk, hogy az egyéni fejlődéssel kapcsolatos dolgok és az egészség és mindenféle téma, hogy mi az, amit az ember, tehát mit higgyen el és mit ne, vagy ezt hogyan lehet kezelni. Hát az, hogy ne nézz egész nap.
Ha napi 2-3 órát fogyasztod, annak 50%-a ugye fék. Ha csak 1 órát fogyasztod, akkor annak az 50%-a már csak fél óra, nem 2,5 óra. Ha célzottan keresel valamit. Hát amit célzottan keresed, azt úgyis megtalálod, ami helyes. De az AI már embert is ölt meg, de nem egyet egészségügyi tanácssal. És ez egy valóságos, konkrét tény. Kérdése az volt a tagnak, hogy egyen ő kevesebb sót, mert neki a vesekőre miatt nem jó só, és akkor ajánlott neki egy só helyettes dolgot. És azzal kapott egy szívrohamot. De ha feltette volna a kérdést újra Záinnek, hogy ezt teszem, ez jó lesz nekem, akkor előhozta volna valahonnan, hogy nem, mert meghalhatsz. Hát ez ilyen durva dolog. És valóban ilyen. És nem tudod összekapcsolni. És az emberek annyira bíznak benne, minthogyha aztán 100%-os volna. De ott az egyáltalán nem 100%-os. Az attól függ, hogy teszed fel a kérdést. Hátulról, előről. Ha visszakérdezed fordítva, már nem azt fogja mondani. Ezt próbáld ki, ezt ki lehet próbálni rajta. Illetve rajta a gépen. Még nem mindig mond igazat, én ezt észrevettem. Hát ez. Vagy meg kell direkt parancsolod neki, nekem csak olyan mond, ami objektív, és valóban a medicinából van. Ha már kérdezek, hogy akkor olyan. Akkor tényleg azt mondja. De ha nem, akkor ő mindenhol, ahol ilyen szövegek folynak, ő mindenből bekavar nekem. Mert ő egy gép. És ugye végtelen dimenzióban tud adatot gyűjteni, az gyakorlatilag a mesterséges intelligenciának a dolga. Tehát nem 2-3 dimenzióban, hanem végtelen dimenzióban. És ott a fogalmak össze vannak minden irányba kapcsolva, fogalmat kéreszt, és akkor ami bejön, megkapod. És ha visszakérdezel, hogy letisztázd, hogy ez biztos, hogy így megy, akkor már megjön a válasz. Már arra is, hogy hát az nem biztos. Az előtt biztos. És az emberek pedig, és mivel aztán annyira személyesnek tűnik a beszélgetése, meg minden, az emberek aztán olyan buták, hogy elmondnak magukról mindent, meg úgy beszélnek vele, mint egy emberrel, és aztán róluk minden kiderül. Valaki megkérdezi, hogy az illető, az megmond mindent. Ott nincs titoktartás. Generációk közötti különbség. Hogy ugye elég nagy gap van, tehát hogy vannak értékrendbeli különbségek. Viszont nekem eszembe jutott egy olyan dolog, hogy ha kiindulunk az újjászületésből és a reinkarnációból, akkor ugye az van, hogy ha az evolúciónak a folyamata zajlik, már pedig ugye zajlik, akkor ugye mindig az ember lelkével egyre tapasztaltabban és több tudással, tökéletesebben jön vissza a Földre. Tehát ebből kifolyólag logikus, hogy azok a gyerekek, akik most születnek, vagy most gyerekek és lesznek felnőttek valahol, hogyha úgy vesz, ha ebből indulunk ki, akkor nekik jobbnak kellene, hogy legyenek, mint az előző generáció. De valahogy mégsem úgy fest a dolog, hogy ez így fejlődne. Hogy neked erről mi a vélemény? De ennek csak egyetlen egy oka van, a technika. Mai ember képtelen 3 percet egy valamire gondol. És 1550 évvel az ember, vagy akár 200 évvel is, 10 percet tudott egy dologban gondolni. Ezt valami felmérés alapján? Vagy? Igen. És ez azért van, mert elbutult, vagy elustult? Nem, azért van, mert túl van tömve az agya. Az emberi értelem nem erre
dizájnolva, teremtve, hogy az információt ilyen mennyiségek hordozza, berakja. És ezért van, hogy bemész a szobába, és nem tudod, mi mentél be. Hirtelen kiesik. Már nincs hely. Valamit elkezdve kérdezni, és mire a válasz megjön, már másra gondolsz. Vagy meghallgatod, de azt szerint teszed be a válaszát neki, amire te gondolsz. Mert nem tudsz csendbe figyelni. Mert az embereknek megszűnt a csend. Nincs. És ugye megkezdődött az egész a televízióval, azelőtt rádió, ugye akkor még az ártalmatlan korszakot élt. Rádió, televízió, komputerek, játékok, minden, aztán az internet, aztán a szociális média, ez a rengeteg féle dolog, és ezekből is mindig a gyorsabb és a gyorsabb variáció. Már nincs senkinek türelme, egy fiatalnak, hogy végignézzen egy 5 percet. 5 perc. Cuk, jön a következő. Ha nem mondtál 20 másodperc alatt olyat, hogy megfogjad, akkor ő nem maradott. De ha mondtál, akkor sem maradott. Maximum 1 perc. De van másik, meg jó. Hát, Ez a TikTok az erre épül egyébként. hát de minden. A máma minden erre megy. És akkor ebből hogy legyen neki egy képessége a koncentrációra? Hogy? Honnan? Az teljesen más, ha leülsz, olvas egy könyvet. És ha egy könyvet olvas, akkor a képzelő erő, ami az embert emberi teszi, a frontális lebbenyünk, az nő ki az ősembernek ugye a lapos fejéből, a homlokunk, meg az a részünk. Az arra van, hogy te elképzeld a világot, kitaláld magadnak az életedet, meg minden. Na most, ha egy könyvet olvasol, ahogy mennek a történések szép lassan, ahogy tudsz olvasni, az egészet átéled, átképzeled, hozzáteszed, fejleszted a képzelő képességet. Mikor a kütyüt nyomod, akkor ő ural téged. Függsz tőle. Ha az nincs, már meg vagy bolondulva, nincs dopamin. Nincs boldogsághormon, nincs semmi. Gyermekektől elveszik a telefon, öngyilkosok lesznek. Mert az élet értelmetlenné válik. Mert neki nincs egy élete. A sajátja. Függősége van. Hogy annyi inger éri pillanatokat. Függősége van. Így van. Már a tévé is ezt megcsinálja, ha valaki egész nap tévéz. És kapcsolgassa az adókat. Csak hogy ugye ne csak a negatívumairól beszéljünk, meg úgy alapból is, tehát hogy azért ez az online világ, meg ez a gyors kommunikáció lehetősége, ez össze is hoz ugye embereket, szóval ennek van pozitív része is. Tehát, hogy te azt mondod egyébként, hogyha az ember ezt korlátozná, és csak a szükségszerű dolgokra használná, vagy az időt korlátozna, akkor szabad használni, és nem olyan káros, mint akkor nyugodtabb ember lenne, mint így. Mm. Tehát ebbe is mondjuk érdemes egyfajta olyan tudatosságot. Nézd ide, itt csak arra van szó. Mennyire boldogabbak ma az emberek, hogy annyi mindent tudnak, annyi minden gomnyomásra, bármilyen tudáshoz hozzájön, hogy mi folyik most Tokió utcáin, vagy bárhol, vagy bármi, minden nyitva van meg. Mennyivel boldogabb a mai ember ezzel, mint az 60-as években volt az ember, mennyivel? Szerintem nem boldogok. Boldogtalanok. Mert a 60-as éveknek az embere közösségbe, ember embertől való energia cserébe, tehát egy társadalmi lényként élte meg önmagát és a másik. És használt könyvet, és egy mozit, és így tovább,
De abba a rendszerben az emberek boldogabbak voltak és nyugodtabbak voltak. És több emberség volt bennük, vagy több gép van bennük. Tehát én szerintem az agy sorvad, olyan értelemből sorvad, hogy amit emberileg, és az emberi tulajdonságok, és az emberi belső fejlődés és belső képesség, az megy tönkre. Ezzel, hogy ki van szolgálva. Hogy ő nem kell semmit megkeressen. Hogy ő mindent megkap. De nem annyit kap meg, amennyire szüksége van. Hanem amennyit nem bír elviselni. Na itt a probléma. És még az se 100%-ig biztos. És az, hogy már a társadalomban ugye nem probléma az anyagi cuccok, meg mindenféle, az se tud minket boldogabbá. Ez egy nagy tévedés. A konzumvilág nem tett jobb emberi minket. És nem vagyunk boldogabbak benne. Mind ameddig csak két rendruhád volt. És volt egy nyár és egy téli cipő. Úgyhogy én szerintem maga, mint ember, és hogy éljed azt, aki vagy, ez nem az út arra. Csak így tisztázásul, akkor te azt mondod, hogy az ember ezt egyébként korlátozza és nem nyomja annyira főre, akkor ezen lehet javítani. Tehát elkezd akkor mást is élni, nem csak ebben az online. Ez egy eszköz. Igen. Most én az eszközömnek, ha rabja vagyok, akkor én rab vagyok. Ha az eszközömet eszközként használom, akkor nekem többen van, mintha nincs az eszközöm. De ez visszamegy egész az emberi értelemig. Az ember értelme egy eszköz. Maga az ember nem az értelem, hanem az értelem az eszköz. És ha engem az értelmem ural, mert túl van zsúfolva, akkor én az értelmem rabja vagyok. De ha én uralom az értelmemet, akkor én több vagyok. Mert arra használom, amire szükség. És itt pont ez fordult meg ebben a világban. Hogy az eszköznek vagy a rabja. Meg az ugye, hogy ilyen, az jutott eszembe, hogy ez az elgépiesedés, és az, hogy mindent ilyen könnyen megkapsz, meg tényleg már csak így az online világban kommunikálsz a másikkal, tehát hogy nem is találkozol a barátaiddal, mert úgyis cseteltek minden nap, vagy játékgépezel, vagy egyébként ha valami érdekel, akkor nem mész el már mondjuk meghallgatni egy bármilyen előadást, hanem megkérdezed az AI-tól és kérsz tőle segítséget, hogy hol marad akkor az ember, tehát hogy mi lesz a szívvel, meg az emberi érzésekkel. Hát ezt mondom, hogy sorban. Hogy ennek lehetnek ilyen nagyon negatív következmények? Ez az ember elsorban. De mármint melyik részek sorban? Hát az empátia, az együttérzés, a mai technikával, a mai gyermekkortól kezdve a komputerjátékokon mindenünk keresztül, itt nincsen részvét. Itt gépek vannak, amit bevetítünk az emberek agyába, és a kicsi fejlődő agyakba is. Ezek a gépek. Így ember megölni, hát kis picoltam, és megyünk valami. Szerinted meddig kell ennek mennie, hogy észreveljék az emberek? Nem tudom, a tínédzserek önnek meg társaikat. És nézz utána, mennyi van. Nem egy, kettő, hanem tucatjában. Ölnek meg miért? Hát mert nem tetszik nekik az a másik lány, és Németországban is nemrég történt 2 ilyen eset. És sok hely. Megölik a társat. 12 éves, 13 éves gyermekek, egy kiskorú tulasztását, hogy hát az nem számít. Hogy a játékokban? Hát ma már játékokkal kezdődik meg az egész.
Meg ez az elmének a begépesítéshez. Nem úgy van, hogy a helybe teszi magát, hogy az mit érez akkor. Én nem olvasott ilyen regényeket. Én mást látok. Ebből kijön az, hogy azért ez nem mindenki örül ennek, és sokan érzik, hogy ez nem annyira jó, és egyre több a magányos ember. Szóval, hogy hogyan kezelje ezt az ember, de tényleg, hogyha nem akarsz ebbe élni, és mondjuk a magányt, azt hogyan? És arról a magányról beszélek, hogy tényleg nincsenek, tehát hogy egyre kevesebb a nyitottság a társas kapcsolatokra, vagy nem olyan minőségű a kapcsolat, mert gépiesített emberekkel, vagy most durván szólok, de gépiesített emberekkel vagyunk körülvéve. A magányt hogyan kezelje az ember? Saját magával. Magány, csak önmagadról tudod kezelni. Meg kell tanulni, elmenni attól, aki magányos. Az pedig a te értelmedben magányos. És hogyha te az értelmedből megtanulsz bemenni saját énedbe, az én központodba, akkor elmúlik a magányosság. Tehát akkor a magány az egy ilyen, az egónak egy ilyen, Igen. egy ilyen generált valami. Igen, ő magának csinálja. Akkor innen is származik az, hogy vannak emberek, akik úgy is magányosak, hogy tömegek veszik. Mindegy. Vagy A társak. magányosság nem attól függ, hogy van-e melletted ember. Hát van, aki családba él és ott magányos. De az azért biztos, hogy egy jelenség, nem, hogy manapság tegyük fel mondjuk barátokra szert tenni, vagy barátra, barátnőre, azért biztos, hogy ezzel a rendszerrel nem ugyanaz, mint volt, vagy nem olyan könnyű. Hát nem, ám már ugye mindenki interneten ismerkedik. És akkor ott is jönnek a csalások, sorok. Igen. Hogy egy nagyon kicsit így a média és politika, de csak olyan szempontból, hogy egyébként, hogy te mit mondasz, hogy ezt kell követnie az embernek? Hogy meddig érdemes, meddig nem tudom, hogy fejtsem tovább, hogy gondolom azért az sem jó és célra vezető, hogyha az ember semmit nem tud a világról. De közben meg egyébként az, hogy egy csomó ilyen rossz hír van, ami folyamatosan ugye ölik az Hát ember. lehet, hogy manapság a semmi tudás többet ér, mint a tudás. Ez lehet, de az mindenkihez eljut. Az, ami a világban van, vagy bárhol, ami van. És a szétválasztottság és a szétválasztódás irányába történő elmozdulás az emberiségnek, az természetes, hogy az egyén magányosságába is visszacsapódik. Csak ez a magányosság még rosszabb, mert már csak azért vagy magányos, mert ellenséget látsz mindenhol. Igen. Úgyhogy nem a legjobb. Hallod, a híreket letörnek, stb. De amúgy maga az egyén azt tehet azért, hogy a világ az jobb legyen és változzon. Természetes. Csak az egyénen keresztül lehetne a világot megváltoztatni. De itt elkerülhetetlen az, hogy az ember megtanulja a csendet. Elkerülhetetlen. Mert az emberben benne van az a tökéletesség, ami a világból hiányzik. És azt a tökéletességbe, ha én bejáratot találok, és magamból előveszem, akkor megszűnik a magányosságot, és egyszerűen más vagyok. És akkor az a belső énem, a belső lényem, az nekem biztosít egy olyan belső erőt és hátteret, hogy nincsenek problémáim a világban. Ha pedig ez bennem létrejön, akkor ez terjed a körülöttem lévő emberekre is.
Tehát az egyén, csak az egyén megváltoztatása tudja befolyásolni a világot. A gurú, Sri Chinmoy, ő mondott-e bármit a jövőről? Az emberiség jövőjéről? Igen. Sri Chinmoy úgy látta, hogy az emberiség nem a pusztulásba megy. Ellentétben sok olyan elmélettel, amely ezt hirdette, meg ettől fél. És a Sri Chinmoy Guru azt mondta, hogy az emberiség az Isten teremtménye, és a teremtő azt nem hagyja, hogy tönkre tegyék a teremtményét. Mint ahogy te is egy teremtményedet védenéd, ő is megvédi. Ez volt az ő véleménye ezzel kapcsolatban. Magyarán egy ponton valahol ez leáll, vagy ami folyik. Hogy értelmezed, vagy hogy teszed, én nem tudom. De Istennek megvannak a módszerei. Csak gondolj vissza 30 éve. Nem tudsz te mit visszagondolni, de én segítek neki. 30 évvel ezelőtt volt egy olyan világ, amelyik annyira erős volt, és egy lehetetlennek tűnt azt megváltoztatni. Egy abszolút lehetetlenségnek tűnt azt megváltoztatni. És az egyik napról a másikra saját magától megomlott. És átalakult, és a világ megváltozott. És az senki soha meg nem mondta volna, hogy ez hogy tud megtörténni. És ugyanez vonatkozik a mai világra is, vagy bármire. Csak azt nem tudhatod, hogy milyen módszerrel, vagy hogy áll meg, vagy mi áll meg, vagy mi nem áll meg. Akkor se tudhattad. De végül is ennek is, ha katasztrófa is lesz a vége, és a végére érünk, akkor az emberiség azért mégiscsak több tapasztalattal és tudással rendelkezik az irányba, hogy akkor tudja, hogy mi az. Hát igen, nem, buta ember a saját kárából tanul, és a buta emberiség is a saját kárából. Ez van. Igen. Ez így van az egész történelemben, nem? Hát igen. Megy végig. Pedig neki megvan a képzelő tehetség része az agyának, hogy ő nagyon jól láthatná, hogy mi történik, de nem akarja látni. Hogyha a mester, ő mindent tudott, akkor miért volt az, hogy mégis megkérdezett dolgokat emberektől, meg a tanítványaitól? Ő azt mondta, hogy ami veled történik, én azt látom. Tudom. A belső lényeim nekem megmondják. Ugye erre rengeteg bizonyítékom van nekem személyesen is. Amikor rosszat gondoltam róla, vagy olyat tettem, akkor ő rögtön szólt. Telefonáltatott, vagy bármiféle dolog. Tehát én mindent tudok rólad a belső világomban. De én a külső világomban nem reagálok, ameddig te nekem nem mondod meg. Ez érdekes. Tehát ő elvárta azt, hogy te előállj, és megmond, ne, guru, itt ez a helyzet. Ja, tényleg? És akkor segít, hogy megmondja, hogy mit tegyél, vagy segít, vagy bár. De azt mondja, csak annyit tesz, amennyit muszáj, hogy túléljed, vagy akármit, amit segítsen, de ameddig nem mondják meg, addig ő kívülről, mint külső, nem tudja. Miért csinálja de ezt benne van az mindenható, egészben. minden tudó lény? Ez a játék szerintem. Ez magának azért az embernek van szüksége? Hogy ez így folyjon? Nem, én azt hiszem, ez a neveléshez tartozó dolog volt, tanítványaival legalábbis, mert elvárta a nyíltságot és az őszinteséget. Tehát ne tarts magadba dolgokat, amit ki kéne engedni. És meg kell tanulni úgy élni, hogy te nyitott ember vagy.
Tehát meg kellett mondjad azt. És nem lehetett, hogy visszatartson téged a szégyenézet, vagy ilyen, vagy ne zavarjuk, mert ez, meg az, vagy álszerénység, vagy bármiféle dolog. Ezt meg kellett tanulni, átmenni ezeken a dolgok. Kimondani. Inkább ez volt szerintem. De ő valójában részt vett mindenben, amit a más emberek tettek, vagy legalábbis a tanítványok tettek, mert ugye ő más embereken keresztül él egy olyan ember, aki egy jogi, tömören fogalmaz. Gurunak mi volt a véleménye az internet és erről a világról? Akkor az internet megjelent, akkor azt mondta, hogy ez a sátánnak a műve. És ez nagyon-nagyon ártalmas az emberiségnek. Tehát nem szerette. Még azt a rét sem, hogy összehoz embereket. Nem. Nem éli meg. Hát az embereket hiába hozza össze a magányosságba, kergetékbe. Igen. Érted? Szóval az internet az egyébként ilyen kicsit veszélyes, hogy utána használni. Hát az internet látod, hogy milyen veszélyes. Bárki bármit mondhat, bárki bármit rágalmazhat, bárki bármit hazudhat, ad neki egy jó címet, egy jó formát, egy jó dizájnt, és valóságát veszik az emberek. És soha senki utána nem jár, vagy nem állítja le, mert nincs uralom. Tehát ezt nem uralja senki. Nincs kontroll. Értem. Tehát bárki gonosz az internetet saját javára úgy használja ki, ahogy akarja. Értem. Hát ez konkrét tény, ezt tudjuk. Csak hogy egyet mondj meg Léci így a végére, mert hogy ne az legyen, hogy erről sokat beszéltünk, de hogy jó, akkor mi a megoldás erre? Tehát, mert azért benne élünk ebbe, intenzíven benne élünk, és már munkahelyre se tudsz úgy menni, hogy ne kelljen használnod ezt, vagy ne kelljen azt is levideóznod, hogy mit csinálsz éppen. Hogyan éljél ezzel úgy, hogy ez jó legyen? Hát a privát életedben, ha már munkahelyben mondtam, a privát életedben eszköznek kell legyen ez. Tehát én élem az életemet, tehát a társaimmal, meg mindennel, meg a családommal. És van egy ilyen eszköz. Nem pedig ezt élem, és vannak az eszközök a családtagok. Na itt a probléma. Mi ezt az első helyre tettük. Ez a probléma. És ezt tudatosan vissza kellene állítani, nem? Mert már az van, hát hogy ez egy függőség. Hát ez csak tudatosan, ez egy függőség. Igen. És ez egyik legrosszabb függőség. Mert az értelemben ugyanúgy hat, mint a drogok, a mindenféle rossz dolog. A legegyszerűbb és a legkönnyebb drogot véve a cukor, ugyan ott hat, ahol ez a függőség, ahol a morfin, ahol az egyebek. Ugyanúgy. Tehát valahogy azt hiszem, hogy abból van a boldogság. De van egy olyan érzésem, hogy aki már ebben él, az meg elfelejtette, vagy nem is tudja még, hogy milyen az, amikor úgy éled a... Nem is tudja, hogy függő, persze. Vagy hogy van élet, és van egy csomó minden a világban. Hát ez a legnagyobb veszély ennek, mert hogy alkoholtól függőbe kell szerezni az alkoholt, vagy a kábítószertől. De ezt nem kell beszerezni, ez mindig a zsebében van. Tehát önként hűíti meg magát. És Guru azt mondta, hogy maradjon az ember távol az internettől, vagy én mit mondod? Hát amit muszáj használni, muszáj használni. Egy időben azt mondta, hogy egyáltalán ne használjuk internetet, mert aztán később azt mondta, hogy nem lehet, ez már túl terjedt, ugye ez még a legelején volt. És akkor oda is tegyük fel mi is a mi részünket, tehát a mi dolgainkat. Úgyhogy ezért mi is ott vagyunk.